Sziasztok, Trokál vagyok, és itt van velem Dimmes is. Hello. Most nektek tűzijátékokat fogunk nektek bemutatni. Na akkor. Hát akkor kezdjük. Kell hozzá 2x64 puskapor, papír, meg tűzgolyó, meg akkor színek. Piros színet választok, kéket, meg rózsaszínt, vagy lilát, meg fehéret. Akkor rakjuk így össze. Szép színek lettek. Nézzük milyen van. Következő. Hát azt... ahhoz is ugyanezek, csak akkor használhatunk hozzá még creeper fejet, akkor creeper formájú lesz. Piros, fehér meg barna. Itt van az enyém. Majd. Magyarország. Hops. Német az piros, sárga, fekete? Vagy Aha. nem, fekete, sárga, piros. Igaz? Sárga, piros, fekete aztán. Nem tudom. Na, itt a következő, ami creeper formájú. Ez egy kicsit furcsa. Lehet izzókőporból, abból sistergős lesz, nem olyan látványos, de azért jó. Csak egy kéket. Nem. Sárgát. Na abból. Hú, de szép lett. Diamondból. Hagyd ne mondjam, még én sem nagyon tudom, hogy miért lehet belőle csinálni. Azt hiszem abból lehet a csillagot, vagy ezt az aranyröggel talán. Aranyrög. Hát lássuk, nem tudom. Ezt még nem nagyon Nem próbálkoztam. biztos. Most két Na várj, szín. itt van az enyém. Aha, ez szép volt. Most jól néz Ezt ki. szerintem tartsd meg. Szép. Diamondból nem tudom, hogy mi fog kiesülni. Na, rossz gombot nyomogatok. Igen. Akkor... na nézzük milyen lett. Igen, ebből lett az ilyen vulkán kitörés valami. Nyomjál. Ez milyen színű volt, mert szép volt. Piros meg narancsárga, akkor. Piros, narancsárga meg sárga. Hopsz, kétszer vettem ki. Kell hozzá ilyen. Igen. Szép TNT fejem. Ugye Dimmes? A te aranyfejed. A te aranyfejed, de... Na nézzük. Na igen, ebből van a csillag. Hát akkor... Na várj, még bemutatok egyet. Itt van. Ez érdekel engem is. Na. Te is szól. Van még itt a chestekből pár fajta, amit már régebben csináltunk. Például ilyen. Ilyen. Ezeket kipróbáljuk. Ilyen szép formákat lehet belőle csinálni. Nézzük ezt még. Ó, szép. Na akkor. Sziasztok! Sziasztok!
Ott látható az admin. Hitetlen 1. Baromi jól néz ki. Főleg így este. Az Ja. adminnal, vagyis a tulajjal. Egy jó szerót láthattunk. Sziasztok! Sziasztok!